don't consider it cheating now. Red hair with a curl, never roll for the flavor and the eyes will beat me. Can't keep away from the girl. Since times on my brain need to have a meeting. Can't think of anything to do, yeah, my left brain knows that our love is fleeting. She just looking for something new, yeah, said it wants me found, but it bears repeating now. Repeating now. Szeretettel köszöntjük a nézőket, a 7. Magyar Leap for Speed Demo bajnokság 6. fordulójához érkeztünk, és egy elég hosszú és elég nehéz futamot fognak majd teljesíteni a pilóták. Rögtön itt az új évben az első futam 3-án teljesítették ezt a versenyt, ahol is a Blackwoodi Rallycross pályán körözgettek a pilóták XRG autótípussal, és egy hosszú távú verseny 45 kör kötelező kiállással. Ez várt a versenyzőkre, tehát így rögtön szezon kezdésnek. Az előző futamot a Formula BMW-vel bonyolították le, természetesen a Blackwood GP pályán, azután a bajnoki pontverseny a következőképpen néz ki. Rev vezet 545 pontjával, aztán 502 pontos Gottvater és Jussi áll a bajnokság 3. helyén 466 ponttal. Azért itt hátrébb egy picit szoros, hiszen 455, valamint 454 pontja van még Steinnak, valamint Pittinek. Szóval elég nagy csatára számíthatunk majd még a bajnoki összetettben. Na de hát nézzük szerintem, hogy mi történt az időmérő edzésen, nézzük a időmérő végeredményét, amit Motek teljesített az első helyen, ő fejezett be az első helyen, 1:09:01-es időt futott, aztán a második helyet Concept X szerezte meg 1:09:34-jel, Rev lett a harmadik 1:09:63-mal, a további sorrendet pedig olvashatjátok a képen. Nekem a legnagyobb meglepetés az az, hogy a 11. helyet tudta megszerezni Gonosz Törpe, akit eddig jóformán csak a B szerveren láthattunk, valamint a hátrébb lévő szervereken, szóval én nagyon kíváncsi leszek rá, hogy mit tud ezen a versenyen. És hát gondolom te is így vagy ezzel, Szorkantás kollégám itt ül mellettem, szóval megkérdeznélek téged, hogy mit vársz ettől a mai futamtól. Sziasztok, üdvözlök én is mindenkit. Az első futam nagy 3-as csatájában most itt van mindenki, de ilyen nem is volt azóta. Concept, Rev és Kisláma is, itt van az A szerveren, újra összejöttek, tehát egy gyenge szél lesz a futamon, 19 órás szél mindenképpen nagyon érdekes futam lesz, főleg itt azért a gumikkal, kuplunggal, boxkiállással megfűszerezve, nem akármilyen futam. Aki hiányzik a mezőnyből, az Fenevad, aki ezeken a rallycrossos futamokon XRG-kkel, illetve XRG-vel is nagyon jól szokott menni. Látszik azért, hogy kinek nem fekszik. Style ugye FBM-mel
nem lehetett megállítani az előző futamon, most itt az időmérőn 9. helyet tudta megszerezni, de ellenkező példa pedig Gonosz Törpe, ugye, aki teljesen említettél, aki 11. helyen, ide azért itt van az A-szerveren, ő is fel tudott ide küzdeni magát. Van egy-két változás itt névben, a Pro csapat változtatott annyit, hogy a rendes nevüket használják, tehát Bimba Roland Godfather, aki a 4. lett, illetve Tóth Péter, a Piti a 8. helyen, valamint Gyuszi is itt viccelt velünk egy kicsit, hogy Genghis Khan néven lesz található a feliratokban, de mi azért maradunk majd a Gyuszi nevénél. Főleg, hogyha így kapásból ezekről az elsőre fura nevekről eszünkbe fog jutni, hogy kit is takarnak. Na de hát akkor szerintem nézzük, hogy mi történt a versenyen. Ugye most csak egy futam lesz, tehát következik az első és egyben utolsó verseny is. Itt van tehát a rajtrács, és láthatjuk, hogy 45 kör a futam, és azokon a zászlókon ott fönt látjuk, hogy elég erősen fúj a szél. Na de hát már itt is vannak a piros lámpák, és elindul a verseny. Nézzük ki, hogy kapja el a rajtot ezen a 45 körös futamon. Moteket úgy tűnik, hogy ott hagyják. Talán a legjobban itt úgy tűnik, hogy Concept X tud kijönni, de Motek elfordul elsőként, és lögdösik ott le hátul az embereket. Motek viszonylag simán megúszta itt a kavarodást, a háttérben nagyobb keresztbeállások, és úgy tűnik, hogy talán Motek, így van, Motek megúszott minden gyakorlatilag, és az első helyen van. Aztán, hát itt van egyik kedvenc versenyzőnk, ugye Genghis Khan néven versenyző Gyuszi ezen a futamon, a 3. helyen pedig Concept, valamint Rev csatáját figyelhetjük meg. Rev a 3. helyről indult, és most már vissza is veszi a 3. helyet, hogyha minden igaz. Így is van Concept X, aki jól kapta el a rajtot, de belekeveredett egy kis csetepatéba, most már csak a 4. Aztán jön a két prós egymás mögött, PT, valamint Godfather. Azért így rögtön még nem mindig mennek a nevek, ugye az új versenyzőknek, de hát majd belerázódunk ez alatt a 45 kör alatt. Az első kör végéhez érkeznek a pilóták, Motek vezet tehát Gyuszi, valamint Rev előtt. Nagyon tisztán jött el a mezőny, nem volt ott hátrébb, volt egy kicsi lögdösödés, de rallycross futam. Na és ami már itt egy-egy ilyen futamon láttunk, az első körben teljesítették a kötelező kiállást, méghozzá Gonosz Törpe és Gergő, így ők már a futamon nem fognak többet kijönni a boxba. Ez egy működő taktika, Fenevattól láthattuk éppen az egyik Blackfoot WTCC futamon, azaz Endurance futamon ezt a taktikát. És ami egy kicsit még itt feltűnt, hogy Moteknak elég furcsa szett van, mármint a mögötte lévő autók nem emelkednek el ennyire, nagyon magas hasfalú szettet állított magának, úgy tűnik, hogy ez itt a futamra a kedvezőbb, hisz most azért el is szakadt itt egy körön belül már egy 2-3 másodperc előtt kiépített, miközben azért hátrébb a prósok gyepálják szegény Conceptet, aki pár futam kiagyás után tért vissza ide az A-szerverre, és Rev is jön. Zuhan be a boxba, pont jól kaptuk ezt a pillanatot, áll meg egy pillanat, és már jön is vissza. Igen, tulajdonképpen ez a taktika az azért válhat be, hiszen itt nem kell beleszállni a meccsekbe, kimegy nyugodtan az ember a boxba az első körökben, és teljesíti a kiállását, utána pedig autózhat saját tempójában, nem kell azzal foglalkozni, hogy a másik pilóták, a többi pilóta az, hogy versenyezott előttük, hogy előzgetik egymást, és ezzel nem tartják föl. Ugye, aki meg ugye ő van, jövőket Motek szempontjából neki meg az a lényeg, hogy akkor minél tovább haladjon elől tisztán, tehát ő meg valószínűleg egy fordító technikával a legvégén fogja teljesíteni a kötelező box kiállást, hogy minél kevésbé kerüljön olyan helyzetbe, amikor visszatér, hogy küzdenie kell a legkörözött pilótákkal, illetve abba a mezőnybe, ahova éppen visszakerül majd a kötelező kiállását követően.
Na de itt azért 45 kör Rallycrosson XRG-vel egy gyilkos futam. Számolni kell lehet azzal, hogy a boxkerresre szükség lehet javításra, illetve kerékcserére is, hogyha a defekt vagy egyéb sérülés miatt úgy alakul. Tehát ezért egy kicsit rizikósabb most az a taktika, hogy az első körbe kiállunk, miközben itt Style szúr be Piti mellé, de kicsit be is sokat megindult a kocsi hátulja. Megfogta azért, de itt az előzésből nem lett semmi, mögötte Kisláma, illetve itt Concept érkezik meg Juicy közelébe. Motek már eltűnt nagyon, nem látszik ott elől. És hát most viszont itt a bajnokság szempontjából Motek és Rev távolságát, különbségét kell majd néznünk, hogy alakul, ki fog elővégezni, hisz Motek az első két futamot kihagyta, de onnantól viszont nagyon jól ment. Tehát Revnek lassan új kihívója lesz itt a bajnokság menete során, még a félbajnokság hátra van, tehát ezt ne felejtsük el, még sok minden változhat. Mondjuk Rev eddig és hát a 100%-os ügye. És hát a rallycross futamokat azt szépen le fogjuk majd itt tudni, hiszen ezen kívül már csak egy rallycross futamot fognak menni a pilóták. A negyedik helyen, illetve hát a harmadik helyér Concept X-et már támadja Godfather, de nem sikerül elmenni egyelőre. A prós versenyző nem tudott elmenni vetélytársa mellett, 41 kör van még hátra a versenyből. Szóval ezután a Blackwood GP pályája lesz a főszerep, Formula BMW-vel, valamint hát ezekkel az autókkal is fognak ott körözni a versenyzők. És hát több VTCC futam is lesz, amik azért mindig nagyobb izgalmakat tartogatnak, mint ezek a egyversenyes futamok, hiszen itt az elején mindenki óvatos, nem a rajt a legfontosabb az ilyen típusú versenyeken, úgyhogy nem nagyon szokták gyepálni annyira egymást, mint egy rövidebb félórás, általában félórás versenyen. Na de most Godfather azért meg akarja támadni, meg akarja próbálni az előzést, és nagyon szépen beteszi az autóját Concept X, hát nem mellé, hanem inkább a autója hátulját kocogtatta meg, és talán majd itt az első kanyarban már támadhat is. Na nézzük, 5 kör telt el a versenyből, a külső éven Godfather megcsúszik az autója egy picit, talán a kelleténél jobban, és most becsapva Conceptet megpróbálta a belső éven eltolni az autót, de a kigyorsítása jobb volt Conceptnek a külső évről, és így meg tudja tartani az előnyét. Ez a pályának egy jó előzési pontja lehet, ahol most járunk. Itt a előző VTCC-s Rallycross futamon látszott, hogy milyen jól lehet előzni, na de mint már mondtam, nem a legvalószínűbb, hogy most is ilyen hajmeresztő manőverekbe fognak belemenni a pilóták. Itt egy kis lag volt látható Concepttől, nehogy aztán ebből valami probléma legyen. Láttunk már azért olyanokból balesetet, hogy valaki lagolt, és a így visszatérő, összeérő két autó tulajdonképpen olyan szépen fölrepült, hogy utána 2 napig le se szálltak a pályára. És itt a lag mellett még azért a 19 km/h szél is eléggé be tudja folyásolni a kocsiknak a mozgását, hisz ezek nem túl nehéz autók, minden számít. 6 Concept védekezik, és most már azt kell mondjam, hogy védekezik, nem Juicy nyugodtan haladhatott a második helyen előttük, és amit mondtál, hogy hát ugye Rev is itt ebben a bolyban lenne és küzdene, ami mindenképpen lassítja a pilótákat, hisz most azért Concept még Godfatherre néz, akit az elmúlt futamokon ugye egy etap győzelemmel zárt, tehát ő is most nagyon jó formában van, egyre jobban ráérzett a játékra, és Concept előtte. Most, ahogy ezt itt mondom, le is ment a fűre egy kicsit, ezzel is vesztett. Nézzünk azért, legközelebb ők vannak egymáshoz, támadási helyzet itt alakulhat ki. Na nézzük, talán akkor a dobogó legalsó fokáért lesz egy jó kis csatánk. Egyébként szerintem, Godfather most ezt nem fogja annyiban hagyni. Mindenképpen meg fogja próbálni az előzést, és egy nagyon szép kigyorsítás, de ezt elrontotta. Nem tudott kihúzni, nem tudta a kigyorsítási fölényét
előnyére váltani, most azonban megcsúszik Concept autója, és a külső évre lesodródik. Concept X mellett el fog menni, így is van, elmegy Godfather és átveszi a harmadik helyet, tehát végül jól jött ki ebből a prós pilóta, aki a bajnokságban a második helyen áll Revet megelőzve, és ilyen pillanatban meg is előzi Revet, de szerintem neki is azt a taktikát kellett volna választani, mint Revnek, tehát kijön az első körben, hiszen ezzel a csatával most rengeteget bukott, mind Revhez képest, mind a többiekhez képest, szóval jelen pillanatban azért egy kis lépéselőnyben van hozzá képest Rev. Na de hát ne szaladjunk még ennyire előre, 38 kör van még hátra a versenyből, úgyhogy még azért néhány kör izgalom hátra van. Közben Style kóstolgatta már itt Pitit mögöttük, kettős bolyok alakulnak ki itten szépen. Ugye Concept és Godfather itt mögöttük, Pit és Style küzd körök óta, és még mögöttük Viper és Lacus. Ők is azért az előző futamon, legalábbis Lacus keményet mentek, rájuk emlékezhetünk onnan. Kisláma van nagyon hátul, előtte halad Rev, aki már ugye volt kint, ő lehet, hogy megpördült, vagy egy nagyobb közésbe keveredett. Ő még nem volt kint boxban, és a 10. helyen halad, tehát vele valami azért történhetett. És Rev azért, ugye a boxkiállás alatt, főleg az első körben semmilyen tankolás, kerékcsere nem történik, és Rev ugye amúgy is gyors, és kezdi utolérni a előtte lévő mezőnyt. Na most ebből a szempontból pedig megint ugye egy taktikai gond, mert most meg ő megküzdhet mindenkivel, aki meg lassabb előtte. Aki előtt az elején harcol, azok legalább nagyjából egy tempót mennek. Hát nem tudom, most lehet, hogy ez Revnek annyira nem jött ki taktikailag, és Lacus mellett van, bebújik. Új! Hát ez egy picit több volt, mint helycsinálás. Hát mondjuk úgy, hogy helyet igen, csinált de rendesen magának. arrébb lökte. És keresztbe is áll szegény Lacus autója ott hátul. Nem elég, hogy nem tudott tulajdonképpen, hát jó, mondjuk azt, hogy nem tudta megtartani a helyét Revvel szemben. Még keresztbe is állt. Hát, Rev, nem mondom, hogy túlságosan szép volt ez a manőver, de eredményes. Itt van már a 8. helyen így. És egyébként Kislámára visszatérve neki nem igazán jönnek össze ezek a rallycrossos futamok. Az időmérő edzésen rendre jól szokott teljesíteni, viszont a versenyen ugye a múltkor is elégette a kuplungját az első futamon, szóval nem a ő versenyei egyelőre úgy tűnik ezek a rallycross futamok. Ez egyébként egy teljesen más műfaj, teljesen más vezetési stílust igényel, mint a egyéb versenyzési formák, ahol aszfalton mennek a pilóták. Na menet közben pedig úgy tűnik, hogy a második helyér is meccs lesz. Godfather úton érte Gyuszit. Igen, azért Concept küzdött, nem nagyon tudta tartani, látszott azért, hogy Godfather már mindenhonnan próbál, és most már ott van Gyuszi mellett, be is bújik balra, de itt még azért ez ilyen helycsinálós történet lenne, ha oda engedte volna, de nem, itt még érezte Godfather, hogy ez még nem az a pont, most kívül van, és most Gyuszit kergetheti az őrületre, ugyanúgy, mint az előbb Conceptet. Godfather jön föl, nagyon szépen versenyez, Gyuszi már belül próbálja a belső ívet levédeni, hogy ott ne is tudjon próbálkozni Godfather. Na de itt jön a célegyenes rész, ami a legjobb pontja, az első kanyar, a legjobb pontja előzését a Blackwood Rallycross pályának. Jönnek a versenyzők szépen a célegyenesbe. Na nézzük akkor, Godfather egy újabb előzést be tud-e mutatni, és ezzel elléphet-e, a külső ívet választja megint, megpróbálja majd a belső ívre húzni az autóját, és sikerül-e vajon? Nagyon szűken vette a kanyar Gyuszi, Godfather autója megcsúszik, Gyuszinak jobb a kigyorsítása. Na de jön még azért egy
helycsinálós kanyar, ahogy az előbb mondtad, ahol azért lehet előzni szépen, és most Godfather szerintem nem próbálja meg, nem, azért még úgy tűnik, hogy vár néhány kanyarig, néhány körig, van még erre ideje bőven, hiszen még csak a 12. körében tartunk a versenynek, a 45 körös futamnak. Én azon a hátsó ugrató részem volt itt az előző rallycrossos futamon is jó pár ilyen előzés, amikor összekoccantak a versenyzők, és úgy ment el az egyik a másik mellett, és most Godfather teljesen mellé érkezett Gyuszinak, most már ő van belül, befordul, sőt, és még konceptnek is majdnem helyet csinált, de Gyuszi azért érezte, hogy itt most gyorsan vissza kell zárni, mert már koncept is egy kicsit csatáztak most. Godfather már egy picit védekezésre kényszerítette a Gyuszit, és ez elég volt ahhoz, hogy koncept teljesen rájuk zárkozzon. Pedig azért látszott, amikor elkezdték a csatát, hogy legalább 2-3 másodperc hátrányban van. Tehát ennyit jelent, hogyha valaki itt az élen harcol, és a legjobban az egészből Motek jött ki, hisz neki már majd 10 másodperc az előnye, és zavartalanul vezet az élen. Tehát ez jelenleg nagyon úgy néz ki, hogy az ő futama, de hát még, ahogy mondtad az előbb, 33 kör hátra van a futamból. Na és hátrébb, Style-nak nem sikerült megelőznie Pitit, sőt, Viper érkezett, és mögéjük zárkozik föl Rev. Na, ez a hármas itt nagyon érdekes lehet, pár kanyaron belül. Rev ki is csúszott a fűre, nagyon gyorsan jön ott. Ezen a részen Viper már teljesen Style mögött van. Style felrakott a fórumra egy jó kis videót, végignézhettük egy VTCC-s etapját, ahogy félkézen, hát igen, félig unva mente végig az A-szerveren a töklő versenyét. Hát igen, van, aki nem izgulja magát halálra. Van, akik ugye, mint például Viper, ugye a dudálással szórakoztatják el magukat, annyira unják már a versenyt. Style pedig hát azzal, hogy gyakorlatilag egyéb más manővereket is meg tud ejteni még így versenyzés közben. Na de hát nézzük akkor ezt a csatát. Elől itt van Style a 6. hely mögött, a Viper a 7. és Rev érkezik meg. Na most hogy fog vajon előzni Rev? Sehogy, avagy kilökősen, vagy most szépen. Ez a 3 megoldás van, de lehet, hogy a végén még nem Rev fog hamarabb előzni, de Rev előz hamarabb, és elmegy. Jajjaj, és 2 mellett fog elmenni, mert kicsúszott Style. Na ebből mi lesz? Rev a belső éven Style mellett el fog menni, elmegy, és talán még elmegy Viper is. De ebben nem vagyok biztos, kisodródik nagyon Style, és elment Viper. Szegény Style, azzal az egy hibájával tulajdonképpen annyira kiesett a ritmusból, hogy bukott rögtön 2 helyet. Rev pedig, köszönjük szépen, jelen pillanatban a 6. helyen elment tehát a 2 pilóta mellett, és most úgy tűnik, hogy Style majd meg fogja próbálni visszatenni az autóját, na de hát előrébb is van nekünk csatánk, úgy látom, hiszen a 3. helyér folyik öldöklő csata Concept X, valamint Gyuszi közt. Na nézzük, a Digitál Sport versenyzője tehát elől, aki most fölöltötte erre a futamra a Genghis Khan nevet. Concept X-et pedig már rég láthattuk versenypályán, de azért ő is egy nagyon gyors versenyző. Mikor versenyez, akkor rendre az A-szerver környékén tartózkodik, és megcsúsztatja az autóját egy picit mind a 2 versenyző, a fűre is letették a kerekeket, és egy picit összekoszolódott gumival ugyan, de folytatják a körözgetést. 31 körig tart majd még a versenyzők számára ez a mai verseny. Már csak 30, szép, hogy kimondom. Az előbbi esetnél azért biztos vagyok benne, hogy Style már mind a 2 kezével oda kapott, hogy megmentse. Éppen, hogy nem vágta neki a falnak, és ezért még Viper is el tudott menni. Mellette ő jött ki ebből a legkevésbé jól. Rev zárkózik föl, na még azért érdekes lehet a vége, de félek attól, hogy talán Godfather környékére fog tudni fölzárkózni, és akkor ott lehet még küzdelem. Motek nagyon tisztán ment, és most ezek, bár nem tűnik sok veszteségnek, nagyon szépen átfűzte magát Rev, de ezzel is biztos, hogy nem tiszta kört, és itt azért a tizedek vesznek el,
amik a végén majd hiányozni fognak Revnek Motekhez képest. De még van 30 kör, biztos vagyok benne, hogy Motek az utolsó 5 kör valamelyik fogja teljesíteni a box kiállást. Egyébként, hogyha ugye az előbb mondtad, hogy Goldfeather környékére érkezhet meg Rev, hogy ez teljesülne, akkor én annak nagyon örülnék, hiszen az a csata gyakorlatilag a bajnoki címén is mehetne, hiszen ők ketten állnak most a bajnokság élén, bár most még csak a féltávjánál tartunk a bajnokságnak, a 7. demo bajnokságnak, de azért most már körvonalazódik, hogy kik lehetnek ott az elején, kik az igazán gyors pilóták. Menet közben pedig itt a célegyenesben néha-néha látjuk ezeket a zászlókat, meg azt is, hogy Rev megpróbálja támadni az előtte levő Pitit. Na most kérdés, hogy Piti segít-e csapattársának, tud-e segíteni csapattársának, Goldfeathernek, és föltartja a Revet. Na nézzük, el tud-e vajon menni a bajnokságban vezető pilóta a prós versenyző mellett? Nagyon szépen a belső hívre ugyanazt megcsinálja, mint Viperrel. Na, Piti azért még oda támasztott, de elmegy Rev. Elmegy Rev, nagyon-nagyon simán elmegy Rev, és ezzel már az 5. Pitinek esélye nincs visszatámadni. Szóval majd, hogyha ott a célegyenesbe beérnek megint a pilóták, akkor érdemes lesz megfigyelni azokat a zászlókat, amiket fúj a szél tulajdonképpen, és onnan le lehet olvasni még a szélirányt is. Erre is érdemes odafigyelni, hiszen például, hogyha a célegyenesben hátulról fúj a szél, akkor gyakorlatilag hosszabb féktávot is kell venniük a pilótáknak, hiszen még pluszban megtolja őket, viszont hogyha szembeszelet kapnak, akkor pedig rövidebb féktávot vehetnek, viszont a végsebesség is egyértelműen lassul, ezt is gyakorolni kell itt az LFS-sel való tesztelés gyakorlás közben, szóval elég összetett egy ilyen futamra való felkészülés. Közben látjuk a különbséget, Motek, tehát az első 12,6, az egy körrel előbbi állásnál 11 másodperc volt az előny, tehát Revnek folyamatosan nő az előnye, még Goldfeatherhez képest is. Viszont Motek és Rev között az a 19 másodperc, az 19 másodperc volt. Most az a kérdés, hogy ennyiben meg tudja Motek oldani a box kiállást, azért adjunk még egy kis esélyt Revnek, hogy akár Moteket is elkapja, hisz a box kijárat rész az elég hosszú, ami a pályára visszavezet, tehát mondjuk itt a rallycrossban annyira nem hosszú, de mindenképpen azért egy 15 másodpercbe bele fog telni Moteknek is a box kiállás. Tehát a vége még nagyon érdekes lehet, de közben itt is azért kialakult egy 3-as boly a mezőny végén. Gonosz Törpe, Lakusz és Gergő között. Gergő kezdi utolérni, ő is a Gonosz Törpével a legelején álltak kint, tehát ezért vannak a mezőny végén. Itt majd még rendeződni fog a felállás, illetve itt még látok, hát koncept küzd Juicy-val most már körök óta, nagyjából azonos tempót mehetnek, és ezt a kis üldözést Rev fogja felborítani szerintem. Úgy nagyjából, hát mit mondjak, 3 körön belül. Hisz Rev már az 5. és messze ő áll a legjobb helyen azok között, akik boxba kiálltak, hisz Gonosz Törpe és Gergő az utolsó helyeken vannak, és a Rev mögött 2, 4, 5 pilóta is van, aki még nem volt boxban, tehát Rev nagyon jön, azért is mondom azt, hogy azért nem kell feltétlenül már Goldfeatherhez hasonlítani, talán még odaérhet Motek közelébe. De az is kell, hogy itt Goldfeatheren Juicyn is viszonylag könnyen áthámozza majd magát, és ne vesszen velük sok idő el majd. Tehát itt mindenki még a pozícióért harcol. Na és akkor nézzük ezt a szép kis csatát, Concept, valamint Juicy közt. Egyébként már 13 másodperccel vezet Motek, szóval hát Rev igen, tehát a második hely az abszolút álmos neki. Igen, a 19 másodperc megint 19 volt. Tehát az nem nagyon változik Rev és Motek. Rev és Motek a leggyorsabbak jelenleg a pályán.
Igen, tehát Revnek gyakorlatilag minimum a második hely, szóval Goldwater ugye már 13 másodpercre elmaradva, amit hogyha a 19-ből kivonunk, akkor kijön, hogy 6 másodperc Rev, valamint Goldwater közt a különbség, ennyi idő alatt nem lehet egy kiállást teljesíteni, tehát egyértelmű, hogy Rev van most kedvezőbb helyzetben. Na de nézzük, hiszen megérkezett Rev erre a két pilótára, és már a dobogóért harcolhat úgy, hogy még előtte ki sem álltak a versenyzők. Na de hát ezek a pilóták nem fogják ezt hagyni, hogy ilyen vígan elmenjen majd Rev mellettük, hiszen körök óta így párban autóznak egymással, és látjuk, hogy nem igazán a legegyszerűbb feladatok közé tartozik, hogy elmenjenek mellettük. Kérdés, hogy Revnek sikerül-e majd ezt megvalósítani. A 25 köre még van rá. Közben háttérben Gonosz Törpe előzte meg nagyon szépen belsőben Lakkuszt, és átvette ezzel a 10. helyet. De nézzük a 3-as bójunkat itt elől. Ez tényleg érdekes, itt a 34. 5. helyen. Hát most olyan könnyű dolga azért nem lesz Revnek, hogy egy két kanyaron belül 2 helyet nyerjem. Itt azért egyrészt koncepttel is meg kell küzdenie, és Jussi sem egy egyszerű történet lesz. Legalábbis ebben bízok. És már itt az előbb a képből kitűnt Godfather, akire így most érkezik és meg Rev, és aki nem tud ellógni gyakorlatilag ettől a 3-as bolytól. És kérdés, hogy így, hogy 3-an csatáznak egymással, mennyire fogják még pluszban vissza egymást. Már 14 másodpercre van lemaradva Godfather Motektől, ennyi Motek előnye. Rev pedig hát gyakorlatilag mindjárt 20 másodpercre növeli a hátrányát, illetve hát Motek növeli az előnyét. Na de hát Revet folyamatosan tartják föl. Most már ott van nagyon koncept mögött, és kijön ki jobban majd a csúsztatásokból. Rev próbálja meg becsapni a kék autóban versenyző úriembert, és össze is ér a két autó. Nagyon kemény a mai versenyen Rev. Már ebben a kanyaron a második koccolása volt egy másik autóval, az első az komolyabb volt. Na de hát ez természetesen még benne van, semmi problémája nem adódik egyik versenyzőnek sem ebből. Concept tartja a helyét, Rev beteszi az autót, de hát a kigyorsítás az nem olyan jó, hogy előzni tudjon, majd talán itt ezen a részen, amilyen agresszív a mai versenyen Rev, itt még meg is próbálkozhat az előzéssel. Kérdés, hogy sikerül-e ezt végrehajtani, avagy nem. Lakkusz menet közben a boxban, úgyhogy a hátsóbb régiókban tanyázó versenyzők is kiállnak már szép lassan. Rev teszi be az autót, de nem tud elmenni. Nagyon szépen védekezik egyelőre Concept, és nem tud elmenni a bajnokságot vezető Rev. És ez nem egy kör tudja alatt, átvenni egyelőre a negyedik ez a helyet. csata egy kör alatt Revnek 1 másodperc hátrányt jelentett Motekkel szembe. Körről körre csökkennek Revnek az esélyei. Ha itt a győzelmet a rossz döntés, a rossz box kiállás fogja eldönteni, mármint időzítése Rev szempontjából, hisz most ezekkel a csatákkal súlyos másodperceket veszít. Viszont ami még érdekes itt a szettek szempontjából, ugye ez egy... és most Rev nagyon csúszott be a kanyarba, már el is indult az autó, de én megfogta, nem ütötte meg Conceptet, hogy ez Rev jobb oldalon ül, és ez egy jobbos pálya, több a jobb kanyar, ott a hátsó ív is, amit 4-ben vesznek a pilóták, annál is szerencsésebb, hogyha a súlypont jobb oldalon van. Ennek ellenére Concept is és Jussi is előtte bal oldalon ül, ami mindenképpen a kevésbé jobb megoldás. Kíváncsi vagyok, hogy Motek, nem láttuk, nem néztem, hogy melyik oldalon ül, de vélhetően ő is jobb oldalon ül, ahogy Rev. Tehát ez is mindenképpen Revet segíti, nem véletlenül tud ilyen jól tempót menni. Tehát erre is mindenképpen figyelni kell egy szett összerakásánál, hogy az adott pálya éppen milyen, melyik kanyarból van több. Ez a lassú rész előtti jobbos kanyarnál mindenképpen sokat segít, ha valaki jobb oldalon ül. Egyrészt a gumik nem melegednek, tehát mivel a külső oldali kerék melegedik jobban, így annak a terhelése csökkenthető azzal, ha másik oldalon ülünk. Na, és most Rev
Hát most nem volt még meg az a távolság, nem tudott olyan közel maradni ott a lassúbb részen. És megint itt szűkebben indul neki ennek itt az első kanyarnak, mint ahogy koncept, de nincs az a különbség. És itt mennek el a másodpercek, itt megy el az esély a győzelemre, és minden megtett kör Godfathernek segít. Tehát most már tényleg a második hely a Revnek, amit be kell célozni, a 22,6, tehát egy újabb 2 másodpercet vesztett el itt Rev Motekhez képest, de most nagyon odaérkezett. Itt azonban nem tud megpróbálkozni az előzésen, majd talán itt, ha ott tud maradni Concept mögött, de nem. Viszont azért lesz még itt lehetőség a pályán, például itt, ha be tudja szúrni az autót, de Concept nagyon jól védekezik. Épp hogy kimondom, keresztbe rakja az autóját, és Rev bement mellé, de hát nem volt ott hely. És Concept jön a boxba. Concept a boxban, Rev megadó tőle. Vagy 20 körrel a verseny vége előtt jön meg Concept. Revtől. Mind a kettő igaz. Hát igen, ugye mindkét versenyző tartotta föl a másikat, vagyis hát egymást. Hú, de rosszul jöttem ki ebből a mondatból. Igen, és azt már az előbb említettem, akkor látszik, hogy Motek is jobb oldalon ül, de akkor már kíváncsi vagyok, nézzük végig. Második helyen itt halad Godfather, aki bal oldalon, ugye Gyuszi megbeszéltük, és hát fél kör, egy kör, és már Rev fogja kóstolgatni. Piti van az 5. helyen, aki ugyancsak a kevésbé jó oldalon ül, de hát nyilván akik belső nézetben vannak, Viper találta meg Style-t. De mintha ezt a mondatot már mondtam volna, szerintem ők itt az elmúlt 10 körben nem tudtak szabadulni egymástól, és Concept mögéjük érkezett vissza, azt hiszem. Igen, kicsit nagyobb hátrányba, de jelenleg ő Rev mögött a legjobb helyen álló pilóta, aki kint volt már a boxban. Na és arra leszek majd kíváncsi, hogy mikor húzza meg ezt a lépést Gyuszi, kimegye vajon ő is a boxba még mielőtt megérkezne rá Rev, hiszen ezzel, hogyha ő is elkezdene vele csatázni, akkor ezért elég nagy hátrányt szedhetne össze ebből. Viszont lehet, hogy hát tulajdonképpen segít ezzel majd Godfathernek, ott marad Rev előtt, és összehozza nekünk majd a második helyére a csatát Godfather valamint Rev közt. Közöttük 19 körünk még van. 8 másodperc a különbség, ami azért kevés Godfathernek, hogy visszajön a második helyre. Ott lesz körülbelül szoros a visszatérés. ...18 kör már csak hátra a versenyből, tehát olyan gyorsan eltelik ez a futam, nem tudom, hogy te hogy érzed, de még mintha el se kezdtük volna a közvetítést, és már is itt vagyunk mindjárt a végén. Hihetetlen gyorsan peregnek az események, bár olyan nagy előzések nincsenek, de azért szorosan ott vannak egymás mögött a pilóták, és lehet miről beszélni, szóval nem kell itt a témát keresni, hogy most éppen miről beszéljünk. Van itt action rendesen, most például az az izgalmas, hogy Rev hogy tud fölzárkózni, és meg tudja előzni Gyuszit, beteszi mellé az autót. Gyuszi tartja a helyét egyelőre a külső íven, Rev autója nagyon megcsúszik, nagyon keresztbe áll, túlságosan is, és egyelőre Gyuszi tartja a helyét, a harmadik helyet. Na, most mit csinál? Talán ma Ez úgy biztos, érez... hogy jobb év? Ó nem, hát ők barátok, Nem. így lerendezték egymás között. Ó, hát ez csúnya. hát, Miért nem mentél be a boxba? Gyuszi. Hát, Szégyed magad, menj a sarokba meg a boxba, most már igen, bele. megy is tovább, semmi. Hát menjél, nem tartalak föl. Félreállt, ennyi. Hát, na igen, ez is benne van. Szebb az lenne, ha legalább egy csapatban lennének. De ugye, pont én mondom ezt, gondolhatja ezt most Rev. Hát,
Nem volt a legszebb minden esetre. Tény, hogy Rev a harmadik helyen van, de hát én ezt nem így szerettem volna látni, tehát na mindegy. Nem volt a legszebb, de nem volt szabálytalan. Hát nem. Tehát, hogyha azt nézzük, akkor a szabálytalanabb volt, mikor elkezdtek dudálni egymásra a versenyzők. De hát kétségtelen, hogy nem azért ülnek le ide a nézők a SimSport TV képernyőjét bámulni, hogy ilyen manővereket lássanak, de hát Rev ezért már kárpótolt minket a mai napon, hiszen nagyon szép előzéseket mutatott be, Gyuszi pedig hát hagyta, hagy menjen. Meg lehetett volna mondjuk ezt oldani gálánsabban is, tehát nem annyira feltűnően, mit tudom én, az első kanyarban megcsúszik, vagy valami. De hát ez így eléggé feltűnő volt. Közben azért Style és Viper nem nagyon tud elszakadni egymástól. Mögöttük zárkozik azért Concept, nagyobb volt itt a különbség, tehát azért Concept így gyorsabb az előttük lévő két pilótánál, és még megvan az az előnye is, hogy ő már volt kint kötelező kiállásán, miközben Style és Viper itt a egymás terrorizálásával is lassítják egymást, bár igazán nagyon nem volt talán olyan támadó helyzetben még Viper. Nézzük azért az időket, 25 másodperc. A különbség is Motek! Motek a boxban. De furán áll ez az autó, érdekezhetett választott Motek. És jön vissza, talán úgy gondolta, hogy megvan már az az előnye, hogy tisztán visszajöjjön az első helyre, ahogy vissza is jön. Előtte senkin a nagyon harmadik, negyedik kanyarban vannak tőle hozzá képest versenyzők, tehát ideális helyre jött vissza. Motek halad a futamgyőzelem felé. És ebből látszik, ebből a visszajövetelből, hogy nagyjából olyan 10 másodperc, 10-12 másodperc egy kiállás ezen a pályán. Viper is a boxban egyébként. Szóval jönnek szépen a pilóták, Viper pedig javít, vagy tankol, vagy valamit csinál, de ezzel rengeteget veszít Viper. Ezzel most bukta, tehát lekváros kenyér. Ja, nem volt 15 körrel a vége előtt. 7.-8. helyen Style mögött, de ez valamit vagy bekapcsolva hagyott javítást, vagy nem tudom, a gumira nem tudott úgy vigyázni, de ezzel itt az A-szerveren el lehet bukni mindent. Lakkusz jön ott a háttérben, vele csatász, nem is Lakkusz, még hátrébb van, tehát a 11. helyre tudott visszazárkózni Viper. De ez ennél több így nem lesz. És engedd meg, hogy gyorsan így gonosz törpét megdicsérjem, akit nem láttunk sokat az utóbbi időben az A-szerveren, de most nagyon szépen tartja magát, és a 10. helyen van. Úgyhogy mindenképpen jó ezt látni, hogy egy alapjában véve B-szerveres pilóta is tud az A-szerveren ilyen jó eredményeket elérni, hiszen azért nem az utolsó helyen ballag, ugyanúgy, ahogy Gergő is a 9. Tehát azért egy jó taktikával előrébb tudtak keveredni, valamint hát természetesen a tempó is kellett. Na nézzük, jelen pillanatban még mindig megvan ez a 8 másodperc környéki különbség. A második és a harmadik helyezett közt Godfather, valamint Rev. Ez nem lesz elég Godfathernek, hogyha most kijön a boxba. Úgyhogy valószínűleg ő majd az utolsó pillanatig fogja húzni ezt a kiállást. Abban sem vagyok biztos, hogy nem az utolsó előtti körben fog majd kiállni. Az utolsó körben ugye ezt nem teheti meg, hiszen akkor automatikusan diszkvalifikációt nyer jutalomul. Fél mondatra, még azért visszatérve gonosz törpébe, azért nála itt talán Kis Norbinak van több kilométer a lábába a Leaf for Speedben, és azért nem véletlen a tapasztalat. Moteken és Reven kívül gonosz törpe az egyetlen még, aki jobb oldalon ül. És itt azért ez sokat számít. Tehát a gumik melegedése szempontjából mindenképpen. És talán ezért is mennek a pilóták lassabban is, mint amit tudnának, hisz nem tudnak olyan szinten vigyázni a gumira, mert a külső terhelt íven, és még ott van a plusz
súly is, ami a pilótát jelenti, mindenképpen hátrányt jelent a futam idejét tekintve. Rev most egy picit lassabb volt az előző mérőpontnál, és már majd 9 másodperc az előtte autózó Goldfather előnye, szóval hogyha kint tud maradni a végéig, akkor azért ez még elég lehet talán egy gyors kiállás utáni visszajövetelre, na de hát nyomnia kell még a boxbejáratnál is, és azért ilyenkor mindig rizikót tartogat ez magában, hogy tud beesni a boxba, nem lépje túl a sebességet a megállásnál, eltalálja pontosan a kijelölt kockát, hiszen láttuk már azt is például az előző S2-es futamon, hogy Norbi például elsőre nem is talált be a kockába. Szóval mindenképpen oda kell figyelni egy box kiállásnál is, amellett, hogy sietnek a versenyzők. Valamint most oda kell figyelni a lekörözésnél, hiszen következik egy lekörözés, aki, hogyha minden igaz, akkor Viper, aki az előbb hihetetlenül elrontotta a kiállását. Egyébként nem nehéz elrontani, tehát ilyenkor a versenyzők figyelme annyira nem arra irányul, hogy most milyen box taktikát kéne beállítani, hogy ugye a sérülések javítását ezt kikapcsolja az ember, hogy néha-néha egy ilyen hiba becsúszik a tapasztalatlanabb versenyzőknél. Úgyhogy azért láttunk már ilyen manővereket, kis malőröket itt a demo bajnokságban, és hát valószínűleg látni is fogunk majd, de hát azért van gyakorlatilag ez a demo széria, gyakorló széria, hogy S2-es pilótákat neveljen ki. Valamint hát azért, hogy egy jót versenyeznek a pilóták, és hát szórakoztassanak minket. Igen, az a demo bajnokság mindenképpen egy jó felkészítő arra, hogy valaki utána az S2-be úgy dönt, hogy fellép a nagy bajnokságba, akkor ne legyen elveszve, pontosan tudja, hogy mi miért van, mi után következik, úgyhogy ez mindenképpen egy nagy segítség. A szabályok jó részt átfedik egymást, tehát aki itt a demo bajnokságban mondjuk egy bajnokságot végigversenyez, azt már nagy meglepetés után az S2-es bajnokságban nem fogja érni, és azért tényleg egy ilyen futam előtt jobb azzal törődni, hogy éppen hogy hangolódik rá az ember, mint hogy azt se tudja, hogy mi következik, tehát mindenképpen a többiek biztonsága érdekében is előnyösebb, hogyha valaki már ennyi tapasztalattal rendelkezik, és nem úgy esik be 32 ember közé, hogy nem tudja a szabályokat. Igen, hát ez gyakorlatilag ez a bajnokság annyira nagyon jól megtanítja a versenyzőket, hogy egyrészt taktikailag mire kell figyelni, másrészt, hogy amikor rajtnál ugye ott vannak 12-en egymás nyakán, akkor ne az legyen, hogy vitézkedni próbál az úriember, és gyorsan a félmezőnyt kilöki, tehát amit az előbb is mondtál, hogy ne legyenek elveszve a pilóták az S2-es mezőnyben. Valamint hát ugye vannak itt S2-es pilóták is a demóban, itt van Motek, ugye most már Godfather is, aztán Rev, tehát vannak azért itt olyan pilóták, akik nem fejlődés szempontjából akarnak. Na és akkor most a boxban Godfather megy, nyomja, és próbál visszajönni a pályára, de Rev elmegy mellette, úgyhogy a harmadik hely lesz valószínűleg az övé. Jön, csak büntetés ne kapjon, nehogy túl nyomja, de nem kapott büntetést, és a harmadik helyen tér vissza, ho-ho, még a boxban nem kiálló Genghis Khan néven versenyző, jelen pillanatban versenyző Jussi, de ő hogy került ilyen hátra akkor? Azt nem értem. Hát maradt Revtől. Érezte is, meg szerintem Ventrin is lehettek együtt, hogy nincs meg az a tempója, lennyire leszakadt Revtől, és mondjuk ez segített. Nem akkora nagy távolságra jött vissza Godfather Revtől, de nem volt meg az a különbség, hogy ténylegesen meg esélye legyen Godfathernek a második helyre. Sőt, még itt van azért, de mondjuk Jussit annyira nem kell majd tartani, ez egy jó, hát főleg, hogy még Jussinak ki kell állni a boxba. Aki még nem volt kint, az Jussi, Pity, Style, tehát ők
hárman még nem álltak ki, nem ugye a mezőnyből már mindenki volt kint. Koncept éri úton itt Style-t, illetve előtte Pity. Itt nagyon összejöttek, Style és Pity küzd. Na, végre egy csata, mert most itt az utolsó 5-6 körünk viszonylag eseménytelenül zajlott. A nagy dolgok eldőltek az élen, már csak hibákból adódhat komolyabb változás, tehát Motek vezet. Rev följött így a második helyre Godfather boxkálásával, és Godfather a harmadik helyen. Miközben itt a hatodik, hetedik helyen megy a kavarodás. igen, most Meg a csata, meg minden. koncept előttük van, annak ellenére, hogy itt most mögöttük, hisz mind a kettő sárga autónak, itt még ki kell állnia egyszer, Pitynek és Style-nak. De ez konceptet nem zavarja. Bocs. Nagyon szépen megpróbálta ugyan, de nem sikerült az előzés, azért ezt lehetett látni, hogy nem fog sikerülni nagy valószínűséggel. Na és most megint a külső ív, és na na azért. Jó, tehát koncept azért a lehetetlen majdnem megcsinálta, de azért még sem jött ez össze neki. Konceptről azért ne felejtsük el, jön a boxba menet közben Style, úgyhogy két fősre redukálódott ez a kis csatánk. Hát, már amennyire csata lett ebből a végén. Szóval konceptről ne felejtsük el, hogy ő ugye már kiállt a boxba, szóval hogyha előle kiállnak, akkor nagy valószínűséggel ő megpályázhat egy ilyen negyedik hely környéki pozíciót. Szóval nyomnia kell még neki is. Jött vissza és gonosz törpével összeütköztek. Gonosz törpe belül fordult, Style már próbálta bevenni a kanyart, ránzárni, és ahogy érkezett vissza, Style össze kocoltak, és Style megpördült. Gonosz törpe följött 8. helyre. Hát most így hirtelen nem lehetett ebből a kamerálásból megítélni, hogy ez most pontosan mi volt. Én még azt is megmerem kockáztatni, hogy összeakadt a játékból adódóan a két autó, ahogy ezt mondjuk láttuk Revnél és Kislámánál az első futamon. Szóval nem feltétlenül mondanám, Style már húzott azért rá gonosz törpére, ennyi benne kellett volna, hogy legyen, de Style autója kifordult. Nem hiszem, hogy ez szándékos lett volna, igen, Pity is kiállt. Na viszont ők nagyon közel voltak Stylehoz, de most így gonosz törpék elé esett vissza Pity, ez most segített neki, ez a kis incidens, sőt. Na? Fú, szegény emberkék, akik itt megérkeznek a mai nap Pity nyakára, valamint hát a éppen pitben már kiállók nyakára, hiszen hát azért valljuk be őszintén, nem egyszerű a mai napon el mögött a sárga autó mögött menni, hiszen gyakorlatilag mindig főszereplője volt az eseményeknek, ugyanúgy, ahogy koncept, ugyanúgy, ahogy hát mondjuk Rev, szóval azért tőle is lehet félni a mai napon, hogyha védekezésről van szó, de egyelőre úgy tűnik, hogy a mögötte tanyázó Gergő az most le van maradva, úgyhogy az ott köztük egy lekörözött versenyző lesz. Szóval Pity nagyon jól jött ki a boxból, és így már csak egy embert várunk a pitbe, az pedig Genghis Khan, azaz Gyuszi, a digitál sport versenyzője. Hát mondjuk Genghis és K pont van, tehát az a K az még Károlyt is jelentett, de mi feltételeztük, hogy az Khan. Hát figyelj, én Genghis névről még nem nagyon hallottam, de ha tényleg ez a neve, én elnézést kérek, tehát komolyan mondom. De mi és akkor Károly vagyis Gyuszi néven versenyzel? Hát nem áll ez így össze. Igen, tehát azért mondom, hogy 2 napig én kézen fogok járni, hogyha ez Genghis Károly, és nem Genghis Khan. És hogy tényleg ez a neve. Na de hát már csak 4 kör van hátra a versenyből, úgyhogy
Gyuszinak mindjárt meg kell próbálkoznia bejönni úgy a boxba, hogy egyrészt ne veszítsen vele sok időt, másrészt ne lépje túl a limitet, harmadrészt ne javítson. Igen, és minden 12 pilóta versenyben van. Azért ez keményebb futamnak tűnt, bár voltak jó kis csatáink, de nem dobta el senki. Nem kényszerült senki feladni a futamot, ez egy pici meglepetés, itt főleg a 19 km/h-s szélnek mellett. Azért azt látjuk, hogy a célegyenesben az előbb még gyakorlatilag szembeszél fújt, szóval eléggé visszafogja az autók tempóját, valószínűleg a szél. Úgyhogy ezért is láthattunk olyan manővereket, hogy itt az első kanyarban keresztbe csúsztak, kicsúsztak a külső évre a pilóták, hiszen valószínűleg vannak olyan emberek, akik nem gyakorolták azt, hogy milyen szélben menni. Itt menet közben, ha minden igaz, akkor az ott tényleg körözött versenyző volt, aki félreállt, méghozzá Lakkusznak kellett lenni, aki jelen pillanatban a 12. azaz utolsó helyen áll, szóval biztos vagyok benne, hogy voltak ilyen versenyzők, és azok azért elég nagy hátrányba tudnak kerülni, amikor meglepetésként éri őket, hogy hoppá, fúj a szél, hát ilyet én még nem is láttam. Nagyon be tudja folyásolni egy rossz irányú szél, illetve a futam alatt azért változik a szél iránya is, tehát ilyen esetben azért minden alkalommal érdemes rápillantani az zászlókra, illetve a végsebességünkre egy-egy féktáv előtt, hiszen azért az el tudja intézni az ember futamát. Egyrészt a nagy fékezése ugye a gumiknak is nem segítünk. Na és Gyuszi most döntötte el 2 körrel a vége előtt, hogy akkor itt az idő. Hova tud Igen, most már muszáj. Na és akkor jön vissza a boxból Gyuszi. Hova tud vajon visszaállni? Megtartja a 4. helyét, avagy még elmegy mellette Concept. Meg fogja tartani. Nem, Concept elment? Elment Concept. Így van, ott van előtte. Hú, milyen csatánk lesz még itt. Juhú. Jó lesz még ez, jó lesz még ez egy Gyuszi, valamint Concept féle csata. Hát ez mindig komoly izgalmakat tartogathat. Láttunk már ilyet, csak akkor fordítva a mai versenyen. Na de hát ne szomorkodjunk, hogy most ez fordítva van, jó meccs lesz ez így is. Ahogy véleményem szerint még itt hátrébb is lehetnek ütközetek, de az utolsó körbe lépünk, úgyhogy szerintem pillancsunk rá most Motekre egy picit, aki végigvezette gyakorlatilag a versenyt, úgyhogy nem is tudom, hogy mit mondhatnánk róla. Motek elképesztőt nyújtott a mai versenyen, nyújt a mai versenyen. Ezzel ahogy mondtad, fura beállítású autóval, hiszen az autó óra az magasabban van, mint a hátulja. Ez szemmel látható, hogy gyakorlatilag teljesen meg van emelve. Úgyhogy úgy tűnik, hogy a versenyre ezt jobbnak látta Motek, és be is jött. Nagyon úgy látszik. Na de akkor nézzünk szerintem egy picit most még a 4. helyre, majd aztán a befutóra gyorsan visszakapcsolunk Motekhez, hiszen még itt csatáznak egymással a pilóták, de nincsen komolyabb meccs, úgyhogy Moteket nézzük, aki jön a célegyenesbe, és megnyeri a 6. futamot a demo bajnokságban, a 7. magyar LFS demo bajnokságban. Ebben a pillanatban Rev lesz a 2. és utána jönnek a többiek. Rev tehát ezzel a bajnokságban megerősíti vezető helyét. 52 perc 24 másodperc volt egyébként a győztes idő. A 3. helyen jön a bajnokságban továbbra is 2. helyen álló Godfather, míg a 4. lesz Concept. Nem tudta meg előzni őt Genghis Khan vagy Gyuszi, és jönnek így a 4., 5. helyen a célba, és Piti a 6. Tóth Péter, aki tehát ugye a Pro
stílusváltását követően ezzel a névvel fog már tovább versenyezni. Gergő a 7. és Gonosz Törpe a 8. Nagyon szép teljesítmény ez Gonosz Törpétől is. A 9. helyen pedig Style, aki egy kézzel vezetve bár, de sikerült elrontani a futamát. A 10. helyen Viper, Kisláma a 11. és a 12. helyen pedig, azaz utolsó helyen Lakkusz ér célba. Hát jó futam volt. Igen, és azért a konceptnek látunk. itt a 4. helye is azért kiváló. Én megmondom őszintén, elkönyveltem ilyen egypályás, egyautós embernek, XFG-vel ment Blackwoodon nagyon jól. Ugye, és akik ismerkednek itt a játékkal, azok főleg a elején azzal mennek nagyon sokat Blackwoodon XFG-vel, de azért itt Rallycrossba is meg tudtam mutatni. Azért a 4. hely az nagyon kiváló teljesítmény, Gonosz Törpe, 8. helye is nagyon kiváló. Style-nak az FB-en fekszik, az most már teljesen nyilvánvaló, bár ide verekedte magát az A-szerverre, de azért igazából nem nagyon tudott beleszólni, miközben a S2-s pilóták azért a nagy tapasztalatnak köszönhetően hozták a futamot, most kivételesen Motek Rev sorrendben, és Godfather ugye a január 10-i S2-s futamon fog debütálni a nagybajnokságban. Hát azt hiszem nem fog rosszul teljesíteni az itteni eredményeit is látva, tehát itt az idő, hogy ő is fellépjen és megmutassa ott magát. És ha már itt szóba került az S2-es futam, a január 10-én azért itt a LeafForSpeed.hu életében is egy különleges dátum lesz, hisz egy igazi világbajnok, igaz, hogy motorvilágbajnok, de Talmácsi Gábor is csatlakozik a bajnoksághoz. Talmácsi Gergő ugye már egy bő fél éve versenyez nálunk a bajnokságban, és most Gábor is elindul, tehát nem egy akármilyen hangulatú, egy felfokozott várakozással állunk neki a 10. futamnak, mindenképpen érdekes lesz. Közvetítés az jelenleg úgy tűnik, hogy felvételről, de el fog készülni, azt annyit megígérhetünk Modával, úgy érzem, hogy azt minél előbb elérhetővé fogjuk tenni a futamot követően, hogy mindannyian végig tudjuk nézni, hogy Talmácsi Gábor itt a szimulátorsportban első futamán, debütáló futamán South City-ben FXO-val, ami így önmagában is egy elég kihívás, mit fog tudni teljesíteni 31 pilóta között. Szóval érdemes lesz akkor is velünk tartani, valamint a következő demo futam közvetítésünkön, ahol majd a Formula BMW-vel mennek természetesen a Blackwoodi GP pályán a pilóták egy 50 körös endurance futamot. Mi mára megköszönjük a figyelmet, ez volt tehát a 6. fordulója a 7. Magyar LeafForSpeed Demo bajnokságnak. Molnár Dávidot, valamint Szarka Andrást hallottátok. Sziasztok! Sziasztok!